Na, szóval beszélek kicsit a felszerelésről. Mert ugye hoztunk egy pár dolgot, lásd, cipő 2. Nem lett volna rossz még egy cipő, de nem nagyon nehéz lett volna. A lényeg, most be van dugva a fülem, mert húzat van. Meg egyébként is elhagytam a fél fülhallgatómat, na mindegy. Úgyhogy a zenének kb. Lőttek. Szóval amit hoztam, ebbe itt van hálózsák, fehér nemű 2 adag, egy pulcsi, egy hosszújú, 2 rövidújú, azt hiszem ennyi. Amit kellett volna, azok a pilgrimes botok. Segít menni. Mi kellett volna még? Hát ami kell, az sapka, az mindenképp kell. Na, beszereztem, itt van. Hát, kb. Ennyi. Nem tudom. Kell. Még valami hiányzik szerintem. Hát igen, sok embernek ilyen cipője van. Ilyen ultra brutál vagy, minden, de jó, ez megteszi.